Gondoltál már arra, hogy nem csak a génjeidben, hanem a tested legmélyebb rétegeiben is hordozod az elődeid tapasztalatait? Nem spirituális értelemben, hanem tudományosan bizonyított módon. A legújabb epigenetikai kutatások szerint a sejtszintű emlékezet révén generációkon át is örökölhetjük elődeink nem csak örömteli megéléseit, hanem traumáit, félelmeit, viselkedési mintázatait is. Na de mit jelent ez a nőkre nézve? Ha mondjuk most 20-30 évesek vagyunk, és az édesanyánk az 1970-es években született, akkor a 10. generációval ezelőtti őseink nagyjából 270 évvel ezelőtt éltek. A 10. generációban összesen 1024 ősapánk és ősanyánk van, vagyis 512 ősanyánk. Ha az ő leszármazottaikat is hozzáadjuk, akkor a megszületésünkig összesen 2046 ősszülőnk van, vagyis 1023 ősanyánk. Nagymamák, dédnagymamák, üknagymamák, szépnagymamák, és így tovább. Ez 1023 női sorsot, történetet, megélést jelent, amelyek töredék lenyomatai mind-mind ott vannak sejtszinten is bennünk, mai nőkben. Ha például mind az 512 ősanya, aki 10 generációval előttünk élt, magyar földön lakott, akkor a Habsburg Birodalom részeként, földművesként, szolgálóként, iparos feleségként vagy nemesi családokban élte életét. Az utána jövő női generációkra is elmondható, hogy az életük nagy része az önfeláldozásról, a szigorú társadalmi normákról, az anyaság körüli elvárásokról szólt. Társadalmi státuszuk férjükéhez igazodott. Többségüknek nem volt beleszólása a saját életébe, a házasságok gyakran nem szerelmi alapúak voltak. Ahogy az idő haladt előre, ősanyáink lehetőségei csak fokozatosan és kis lépésekben változtak. A magyar nők például szavazati jogot is csak 1918-ban kaptak. A történelmet végignézve tehát nem csoda, hogy az évszázadok alatt berögzült női generációs minták és érzések a mai napig ott élnek a nők nagy részének tudatalattiában. De van egy jó hír is, az önismereti munka segíthet megtörni ezeket a mintákat, a sejtszintű emlékek is oldhatók. Ezt nőként önmagunkért fontos megtenni, ám a generációs női minták gyógyítása egy egész társadalomra is jótékony hatással van. A történelmi körülmények és az önismeret iránti igény hiánya sokáig megakadályozták a női teljesség és bölcsesség szabad kibontakozását, ám minél több nő indul el, hogy letegye a női generációs terheit, annál többen fogják ezt megtapasztalni. Ha tetszett a videó, lájkold, iratkozz fel a csatornára és keresd a léleksziget.hu weboldalt és a többi social média felületet.